Sziasztok! Szeretnék egy kis rövid videót erről a LCR-P1-es vizsgálóról, tranzisztor, dióda, kondenzátor, tekercs, elméletileg képes mérni IGBT-t, FET-et, sőt, még ez a távirányító is itt van, mert elméletileg ezt is tudja mérni. Hát összekészítettem pár alkatrészt, kondenzátort, kétféle ellenállást, NPN, PNP tranzisztort, egy LED-et, egy sima egyenlítődát, egy CNR-t, egy tekercset, meg egy IGBT-t. Nem, ez nem is IGBT, hanem ez egy N-MOSFET. Ezt, mint mondtam, ez cserélhető, a másik adapterrel lehet mérni SMD alkatrészeket. Igazából van benne egy 300 mAh-s lítium akkumulátor, itt lehet tölteni, és a töltéskor, hát ez egy nagyon kicsi kis furat itt egy ilyen kis LED van mögötte. Ez jelzi, hogy mikor töltődik fel, átvált zöldre, illetve van a túlsó oldalon is egy nagyon picike furat, hát ez mögött egy reset kapcsoló van, ez később kiderült, amikor kifagyott, hogy ezzel lehet lereszetelni a műszert, hogyha teljesen nem reagál semmiféle gombra. Most ugye egy kicsit megnyomod, tehát nem kell hosszan nyomni, bekapcsol. Az a lényeg, hogy ebbe úgy kell behelyezni az alkatrészeket, hogy egy ilyen háromlábú alkatrésznek nem eshet a lába két azonos számozású lukba. Hát, ami azt illeti, egyébként különben nem egy túl jó minőségű ez itt, mert ma itt eltört egy ilyen műanyag ebben, nem tudom ezt mennyire lehet itt látni. Ilyen vastagabb alkatrészek, szállbú alkatrészeket, mind ezt például nagyon nehéz beletenni, meg a rasteresen nagyon akar passzolni. Mindegy, azért megmutatom, hogy egy-két alkatrészt hogy lehet vele mérni. Igen. Tehát gyakorlatilag ez egy 9 nanofarados kondenzátor, 10 nanos kondenzátor 9-nek méri. Van itt egy 9,62K és ellenállás, ezt is úgy kell berakni, hogy mondjuk az 1-es és a 2-esbe szintén. Igazából 968, 962 viszonylag pontos is. Hát mondjuk ezeket persze meg lehet mérni multiméterrel is, ez azt hiszem 2,2K. Igen. Na most ugye tranzisztorok van, itt egy ilyen BC212, ez azt hiszem NPN. Ezt ugye úgy kell rakni, hogy 1-2-3-ba legyen, tehát 1-es, 2-es, 3-asba legyenek a lábai. Igen, nem, ez egy PNP. Ugye így vannak a lábkiosztások, hogy kollektor, bázis, emitter, kiírja a nyitófeszültséget, illetve a jóságát. Hát ezzel meg lehet állapítani végül is, hogyha rossz egy ilyen alkatrész vagy nem, de mondjuk ilyen nagyobb tranzisztorokat észrevett nagyobb teljesítményűeknél nem nagyon írkál egyébként HF-et. Ez az NPN, ez egész jó egyébként. Hát ugye ebből a felső HF-ből látszik, hogy mennyire van oda, mert hogyha ez nem mérhető, vagy nagyon alacsony, akkor ez akár döglött is lehet. LED, ezt is itt kell mérni, itt fent a diódákat. Bár itt alul van katódanúd jelzés, de az a CNR diódákra vonatkozik.
Fel is villanik a LED egyébként különben mérés közben. És ha jól emlékszem, akkor mindegy egyébként, hát nyitó feszültséget ír. Azt hiszem, hogy mindegy, hogy hogyan rakom bele különben, mindjárt megnézem. Így is felvillanik a LED, úgyhogy igazából mindegy neki, hogyan teszem bele. Az a lényeg, hogy ezeket itt a felső sorba kell mérni. Ugyanúgy a sima diódát is, tehát egy ilyen sima egyenlítő diódát, ezt itt kell mérni fent. Hát ezt nem is tudom, hogy be tudom ide csiptetni, nem biztos, majd ide fogom. Azt lehet, hogy ide teszem. Hát mindjárt kiderül. Úgy emlékszem, hogy ez itt is méri. Igen. És ennek is mindegy, hogy hogyan teszi bele az ember. Na most ugye a CNR diódánál be kell nyomni ezt a CNR gombot, és akkor a diódát viszont már akkor polaritás helyesen kell berakni ide az alsó sorba. De ezt már így kell ide, katódanód, és akkor ez egy 15 voltos CNR, 14,9, ez viszonylag gyorsan is mérte egyébként. Ugye most vissza kikapcsolom a CNR-t, és akkor hát van itt egy ilyen tekercs nekem. Ezt is úgy kell belehelyezni, hogy mit tudom én, 1-es és 3-asba legyen például. Persze nem fogja már meg. Hát nem valami jó neki egyébként ez a része szerintem. Úgyhogy áttettem egy másikba. És akkor termétek ki kell, hogy írja, hogy ez egy 93,6 mikrohertz is, hát meg még ugye a tekercs ellenállását írja. 93,6 mikrohertz is tekercs. Ez a NMOSFET, az a baj, ez szétgyűri gyakorlatilag. És ezt így megpróbálom 1-3-2-be, de nem zárom össze, mert eltöri azért már így is elég jó oda lett. Ugye az NMOS-t azt megmérik, írja az összes olyan értéket, ami érdekes lehet, megadja a lábkiosztást. Viszont IGBT-t azt nem tudtam vele mérni. Nem tudom mi az oka, van tiszta új IGBT-m. Itt van ez a XGH30N60-as. Ezt is úgy kell belehelyezni, hogy a 1-es, 2-es, 3-asba legyenek a lábak. Elég jó összehajlottak ezek itt. Nem nagyon szereti ezeket a nagy vastaglábú alkatrészeket. Na most fagyott meg. Pontosan ez az, amiről beszéltem, nem reagál semmire. Kikapcsolni se lehet. Tehát úgy helyeztem be, hogy a leírás van, és kifagyott. És ez még van, amikor, na most akkor, ugye itt van ez a kis furat, ide belenyúlsz, és akkor kikapcsolja. Visszakapcsolja az ember, és akkor megint működik. Most berakok egy diódát, akkor azt meg lehet vele mérni. LED-et, mindegy, bármilyen alkatrészt. Tessék, működik, tehát működik. Ki is lehet kapcsolni, be is lehet kapcsolni. De ha IGBT-t belerakod, akkor viszont vagy kifagy. Általában eddig kifagyott, szinte mindig. Vagy mutatott 2 darab ellenállás értéket. Mert azt is szokta, de most úgy látom, hogy inkább kifagy.
kész is, teljesen. Tehát ezt nem méri, nem tudom mi az oka neki. Ahhoz képest szerintem mondjuk nem volt annyira olcsó, hogy ilyeneket nem tud normálisan megnézni. Na, még egy érdekes dolog van. Én ugyan nem tudok mit kezdeni ezzel, de biztos azok, akik javítanak tévét, ilyesmit tudnak. Itt van egy ilyen recording, de átkapcsolja az ember, távirányító. Itt van valahol az érzékelő. Itt megnyomom az egyiket. Itt kiírja a kódot, illetve egy ilyen jelzi a grafikusan is. Gondolom, hogyha van valamilyen referenciatáblázat, akkor az alapján ezt el lehet dönteni, hogy akkor most jó kódot nyomja a távirányító. Ez egy másik, harmadik. Tehát ez biztos jó olyannak, aki tudja, hogy használni erre, de számomra ez annyira nem használható. Hát összességében végülis tranzisztorokra, CNR-ekre, kondenzátorokra arra jó. Hát IGBT-re nem, ahogy elnézem. Tirisztonom az nincs itt, azt nem tudtam megnézni. Ennyi pénzére én nem vagyok benne biztos egyébként, hogy hát fele ennyire azt mondom, hogy jó lett volna, de mondjuk lehet, hogy az Alin meg lehet kapni fele ennyiért is, nem tudom. Amúgy különben nem rossz kis műszer, zsebbe elfér, de lehet akasztani akár egy ilyen akasztót, azt kézbe lehet lóbálni. Végül is amire kell, nagyjából arra jó lesz. Hát köszi, hogy megnézted a videót, iratkozz fel a csatornára, nyomjál csengőt, lájkot. Hamarosan újra jelentkezem. Sziasztok!